környezettudatossággal épített házaknál ez milyen plusz ráfordítást jelent, és mennyire térül ez meg? Pontos számot így fejből hirtelen nem tudnék mondani, de satszoljuk. Én szerintem 25%-os plusz ráfordítással elérhető néhány év alatt, hogy utána viszont a megtérülés sokkal több lesz, akár 50% is. Tehát ez azt jelenti, hogy kis ráfordítással, aránylag kis ráfordítással a megtakarítás sokkal nagyobb lehet. Például most már Magyarországon is kezdenek úgynevezett passzív házakat építeni, ami azt jelenti, hogy a földgáz hálózatra nincs is rákapcsolva a ház, hanem zárt rendszerben napenergiát hasznosít, bizonyos elektromos áramfelhasználás van, de például olyan rendszer is elképzelhető, és ez nyugaton már bevett gyakorlat, hogy a szolár elemekkel előállított villamos energiát beletáplálják a nagy fogyasztói rendszerbe, és a mérő hol visszafelé mér, hol odafelé mér, tehát tudja azt, hogy mikor használom én fel azt a villamos energiát, amit a nagy rendszerből kapok, de esetleg, illetve sok esetben az én szolár elemem által adok energiát a többi felhasználó számára. Sajnos még Magyarországon hivatalosan nincs ennek támogatottsága, illetve most érünk el oda, hogy ösztönző rendszerek, gazdasági ösztönző rendszerek lesznek arra, és egyáltalán ügyvitelileg is elérhető ez a fajta módszer. Azt hiszem, hogy ezeket muszáj megtanulnunk és hasznosítanunk minél előbb. Meglévő házaknál is lehet ezt alkalmazni, vagy csak újonnan építetteknél? Egész biztos, hogy meglévő házaknál is lehet alkalmazni. Sőt, az energiatudatos tervezés egyik nagyon fontos szempontja, hogy a meglévő házaknál is el lehet érni hőszigeteléssel, nyílászárók javításával, nyílászárók cseréjével, hogy az a ház sokkal kisebb energiát fogyasszon. Egyáltalán az építésben nagyon fontos gondolni arra, hogy nem csak új építéssel lehet elérni jó eredményeket, hanem gondolni kell a meglévőknek a hasznosítására. Gazdagok vagyunk, de azért ezzel okosan kell bánni, ezzel a gazdagsággal. Itt most nem elsősorban pénzre gondolok, hanem tudásra. Tehát a technológiai tudásban nagyon-nagyon sok tartalék van, és ezeket a tartalékokat ki kell használni. Kiemelt téma volt a hőszigetelés fontossága, az energiatakarékosság a károsanyag kibocsátás szempontjából. A hőszigeteléssel elsősorban azért kellene foglalkoznunk, mert energiatakarékosság szempontjából ma már ott tart azért a hőszigetelés technika, hogy akár az energia, akár a károsanyag kibocsátások a tizedére csökkenthetők. És azt gondolom, hogy Magyarországon, ahol mind energiahordozókban elég gyengén állunk, jelentős szempont az, hogy épületeinket megfelelő módon hőszigeteljük. És talán még egy érdekes adat, hogy ma az épületeink fűtésére, hűtésével felhasznált energia, ez nagyobb hányadot tesz ki, mint a gépjárművek által okozott károsanyag kibocsátás. Tehát mindenképpen érdemes az épületeinket hőszigetelni. És ha nagyon extrém példákat hoznék, Európában ma már a passzív házak hőszigetelésére nagyon sok energiát fordítanak. Ugyebár ezeknél az épületeknél a hagyományos melegvizes fűtési rendszer az teljes egészében kimarad az épületből, és hogy példákat hozzak, hogy itt milyen mértékű már a hőszigetelés, mondjuk tető esetében mondjuk pöltántáblákból 24 cm vastagságot kéne beépíteni, de mondjuk hagyományos anyagokból 45-50, akár 60 cm vastagságú hőszigetelés kellene. Falnál egy kicsit más a helyzet, ott mondjuk a normál falazó elemekre a jó szigetelő pöltánból is mondjuk 20-25 cm kellene, hagyományos anyagokból itt 30-35, akár 40 cm vastagságot kellene beépíteni, és hasonló arányok vannak mondjuk padlók esetében is.
Persze ezeknél az épületeknél az épület tájolása, formája, mennyire kompakt a forma, ez befolyásolja, hogy kialakítható-e passzív ház ezeknél az épületeknél, vagy pedig nem. A konferencia a vártnál nagyobb érdeklődést váltott ki, jóval több helyi szakmabeli, Bakotpusztán közel 200 fő jelent meg, mint amennyire a szervezők számítottak. Ön, mint az egyik szervező, mit gondol, hogy mennyire örülnek a résztvevők ennek a rendezvénysorozatnak, vagy mekkora sikert arat? Én úgy gondolom, hogy ez a mai rendezvényünk egy nagy siker. Kamarai tagságunknak a 2/3 itt van Bakotpusztán, és mindenki jól érzi magát. Én úgy gondolom, hogy kettős a cél. Egyrészt szakmai ismereteket szerezni, másrészt pedig kollégák, szakmabéliek együttléte. Az ismeretek az a mai világban egy igen fontos dolog a gyakorló építész számára. Kicsit rezignáltan úgy fogalmaznék, hogy végre valaki felfedezte a szakmát, azaz célszemélyek lettünk a gyártók szemébe. Ez jelenti azt, hogy amit a gyártó gyárt, az építész betervezi, következésképp a gyártónak továbbiakban van munkája, mert el tudja adni a termékét. A mai konferencia arról szól, hogy 5 vagy 6 gyártó idehozta a legújabb termékkatalógusát, fogható, tapintható, és erről szakembereik előadást tartanak nekünk, hogy megismerjük, egyszerűbb legyen a mi életünk is, és hát ők reménykednek abban, hogy természetesen ezeket be is tervezzük az épületekbe. És ön, mint főépítész, hogy gondolja, hogy az emberek vevők ezekre az újításokra? Én úgy gondolom, hogy egyre inkább. Ez egy nagyon lassú folyamat, egy nagy szemléletváltozáson kell átmennie a társadalomnak, az építtetőnek, ahhoz, hogy különbséget tudjon tenni olcsó termék és jó termék között, mert az olcsó az lehet nagyon drága lesz, mert nem energiatakarékos, és így tovább, és így tovább. További információkat a témában a www.tetőakadémia.hu internetes oldalon találnak.